Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, az én nevem Tamás Zsolt. A mellettem álló Duoc E29 messze nem egy hagyományos, unalmas kerékpár, hanem sokkal inkább egy kétkerekű ragadozó. Az ára ugyanis inkább a középkategóriába sorolja, a tudása viszont a felső szegmens képességét súrolja. Első-hátsó hidraulikus fékrendszer, 750 wattos motor, finomra hangolt nyomatékszenzor, valamint 2x7 fokozatú váltó jellemzi, plusz még dupla lengéscsillapítást és nagyon magával ragadó dizájnt is kapott. Ez a kerékpár azoknak való, akik elhagynák az aszfaltot, több izgalomra vágynak és nem ijednek meg a hegyi tereptől, vagy nem félnek attól, hogy nem tudnának fölmenni egy emelkedőn, főleg ennek a motor teljesítménynek köszönhetően. Lássuk tehát, hogy mit kell tudni a Duoc E29-ről, ami a leírásban található kuponkóddal nagyjából $500 000 szerezhető be a gyártótól. Na gyorsan nézzük végig ezt a kerékpárt, ami többféle színben kapható, és hozzám ez a piros-fekete variáns került, ami szerintem nagyon vagány, nem utolsó sorban figyelemfelkeltő is. Hát nyilván azért van egy negatívuma, hogy bár minőségi 26,6 kg nyom, ami azért nehéz, és nyilván terepen is megmutatja egy kicsit ezt a hátrányát, meg hát nem könnyű lecipelni az emeletről sem, de legalább 150 kg a teherbírása. A Duoc szerint 170 és 200 cm között sofőröknek ajánlott ez a modell. Én 185 cm-rel nagyon kényelmesen be tudtam állítani az ülést, és összességében tényleg jó volt vezetni ezt a kerékpárt. IPX4 viszont csak a védettsége, szóval nincs jól szigetelve, így azért, hogyha nagyon saras útra megyünk, akkor vagy vigyük el előtte egy szervizbe leszigetelni, vagy óvatosan mártsuk bele a pocsolyákba. Van egy 3,5 incses kijelzőnk, ami TFT panel, és még erős napsütésben is tök jól látható, ráadásul rengeteg adat kijelzésére szolgál. A tenyerünket megtámasztja a recézett markolat, aminek a textúrázásának köszönhetően tényleg jó fogást biztosít kesztyűben és akár anélkül is. Az egyik váltókar a bal kezünkhöz esik, és itt van az a vezérlő panel, amivel tudjuk váltani a módokat, be tudjuk kapcsolni a kerékpárt, illetve a világítást, plusz a beállításokba is léphetünk, hiszen számos lehetőséget kapunk arra, hogy finom hangoljuk a különböző funkciókat. Kicsit jobbra tekintve ott van a csengő, a hátsó fogaskerekekhez tartozó váltókarpáros, és akár opcionálisan föl tudunk szerelni ide egy ilyen kis gázkart lényegében. Ezzel más szabályozás alá esik már a kerékpár, erre ügyeljünk, viszont így önállóan tekerés nélkül is képes a mozgásra. Lokkolható lengéscsillapítók, illetve elég geometrikus váz jellemzi ezt a kerékpárt, ami első és kvázi középső hátsó lengéscsillapítást is kapott, hidraulikus fékrendszerrel, 27,5 szoros terepgumikkal, és hát egy kicsit kényelmetlen, de dizájnos nyereggel. Így nagyjából körben mutatom, hogy mégis hogy fest ez a kerékpár. Nekem még egyébként a pedál nem tetszik, hiszen annyira azért nem akad bele a cipőnek a talpába, így könnyen lecsúszik róla a lábunk, de majd ezt menet közben is el fogom mondani. De itt van ez a 250 vagy akár 750 wattos csúcs teljesítményű kerékpár, ami nekem már külsőleg is nagyon megtetszett, hát még ha halljátok majd, hogy mikre képes. A váltásról és a viszonylag megfelelő áttételezésről 2x7 fokozatú Shimano Tournai váltó gondoskodik. Lényegében 2 fogaskerék van elől és 7 hátul. Annak mindenképpen lehet örülni, hogy a 14 fokozat azért hegyekben szükséges lehet, és nem csak 7 fokozattal kell dolgozni. De más kérdés, hogy a Shimano Tournai azért, ha nem is a legalsóbb polcos, de messze nem felső kategóriás, szóval ebből is látszik, hogy miért csak $500 000 ez a kerékpár, és nem 7-800 000 forint. 27,5 colos Maxxis Recon gumikon gurul, ami városban egy kicsit túlzás, a terep mintázat miatt viszont már hegyekben jó tapadást biztosít, ez azért már inkább egy jobb minőségű abroncs, tehát itt is látszik, hogy sikerült úgy összelagozni a komponenseket, hogy azért ne kelljen nagy kompromisszumot kötni, és azért a legtöbb helyzetben használható legyen a kerékpár. Abszolút minőségének titulálható az ide hátulra szerelt Bafang agymotor, ami az Európai Uniós változatban az EU-s szabályozásoknak megfelelően 250 watt teljesítményre és 25 km/h végsebességre képes. A nemzetközi modell azonban már 750 wattot ad le, és bizony akár 45 km/h is képes segíteni a legerősebb rásegítési fokozatban. És ha már rásegítés, nem holmi pedálszenzorral szúrja ki a szemünket a Duoc, hanem nyomaték
nyomatékszenzor van, méghozzá nagyon finom hangolással. Akár 30 fokos emelkedő megmászási képességre is szert tehetünk egy ilyen kerékpárral, majd nagyjából letesztelem, hogy ez mit jelent a valóságban. Amiben finoman szólva sem hagy kívánnivalót maga után a kerékpár, az a Shimano MT200 hidraulikus fékrendszer, méghozzá 180 mm-es kétdugattyús féktárcsákkal, ami azért erősebb lejtőn is meg tud állítani minket. A fékerő abszolút elegendő, és nyilván a fékelosztás is tök szuper, szóval azért ügyesen lehet és karakteresen is lehet vezetni ezt a kerékpárt. A lengéscsillapítás az a dupla, tehát van első és kvázi középső is. A Zoom állítható alumínium teleszkópos villának 100 mm-es útja van, és lezárási opciót is kapott. A hátsó lengéscsillapító pedig DNM levegős lengéscsillapító, méghozzá állítható visszaúttal. Azért ez egy kicsit keményebb a kelleténél, persze finom hangolható, de azért nem mondanám tökéletesnek, persze ebben a kategóriában nem is várhatjuk el tőle. Szóval látszik, hogy azért fékrendszer, lengéscsillapítás, gumik, illetve váltó tekintetében mik azok az előnyök és a hátrányok, amikkel szembesülni kell, de leginkább csak pozitívumai vannak ennek a kerékpárnak. Viszont lássuk, hogy mit tud a 750 wattos Bafang motor, milyen hatótávra képes a kerékpár, és mégis milyen vezetni. Na és ha már terepgumik, ha már terepképességek, ha már dupla felfüggesztés, akkor kezdjük a beszélgetést így bizony a zordabb körülmények között és egyenetlenebb útviszonyok mentén. Hát azért már látszik, hogy akár én magam is tudom húzni a gázkart, és úgy is képes elérni a 30-40 km/h közötti végsebességet ez a kerékpár, de csak a nemzetközi verzió, aminek a végsebessége 45 km/h, ezt a 750 wattos Bafang motorból tudjuk kisajtolni, ellenben az EU-s változat csak 25-re képes, és a teljesítménye is kevesebb, nagyjából 250 watt. Na, én most húzom neki elég rendesen, és közben tekerek. A nyomatékszenzor nagyon finoman dolgozik, és ugye most a kisebb fogaskerék van elől, és a legnagyobb hátul, de így is ezen a nagyjából ilyen 6-7 fokos emelkedőn lazán fel tudtam jönni, anélkül, hogy túl nagy erőbefektetésre szükségem legyen. Persze, hogy említettem, ez a sport, ez az 5-ös legerősebb rásegítési fokozat volt. Hogyha már ennél kisebbet választunk, akkor több lábunka kell. Szóval az azért is jó ez az E29, mert a kezdőktől a középhaladókig elegendő élményt és teljesítményt tud nyújtani. Ugye azért itt is feltűnő, hogy elég rossz minőségű ez a földút, és elég komolyan kell dolgoznia a két lengéscsillapítónak, de a munkájukat jól végzik. Kicsit kemények, lehet ezeken állítani, de azért itt is érződik, hogy mik a korlátai ennek a kerékpárnak, már hogyha lengéscsillapításról van szó. Ellenben a fékrendszer nagyon jól működik, hiszen hidraulikus első-hátsó tárcsafékekről van szó, 180 mm-es átmérővel, és ahogy látszik, simán meg is álltam. Na de hogy 5-ös fokozatban én elindulok, csak gázkart húzva, jobbközes utcára figyelve, és már 25-tel, 26-tal, 30-tal, minimális lejtőn 35-tel is zúzok, szóval azért önmagában is képes elég nagy sebességre ez a kerékpár. A Shimano Tournée váltó azért nem a legfinomabb működésű, érződik a kattanásból is, hogy azért nem mindig akarja berakni a fokozatot, vagy arra a fogaskerékre dobni a láncot, amire számítunk, tehát itt azért ez a baloldali, ez igazán ügyetlen, a jobb oldalival nincs ilyen gond, meg azt a két gombnak a segítségével és a karnak hála azért egyszerűbben lehet vezérelni, de nem mondom, hogy az a baloldali kar ez annyira segíti az egyszerű váltást, nem lehetetlen, de hát talán ez a leggyengébb pontja ennek a kerékpárnak. Aztán ott a gumipáros, ugye a Maxxis Recon, ami aszfaltra egy picit overkill, tehát lényegében azért tényleg túlzásnak is mondható, de igazából nyilván ilyenkor is megfelelő tapadást biztosít, de igazán élni ezt a kerékpárt a földúton, vagy éppen a hegyekben fogjuk. A 48 voltos 13,2 Ah akkumulátorból pedig a gyártó szerint akár ilyen 80-90 km-es hatótáv is kihozható, hogy kinek az jó kérdés, nekem biztos nem. Én 94 kg vagyok, és nagyjából úgy számoltam, hogyha alacsonyabb rásegítési fokozatot választok, tehát mondjuk ilyen 1-es, 2-est, akkor ilyen 65 km jön ki, hogy a közepesre, tehát ilyen 3-asra állítom,
akkor ilyen 45-50 maximum, hogyha pedig csak rásegítéssel, vagy a legnagyobb rásegítéssel mahinálok, akkor pedig inkább ilyen 30-40 km. Azért ezek nagyon jó adatok, ráadásul az akkumulátor kivehető és kulccsal zárható, szóval innentől kezdve nem is fogják ellopni, plusz nem kell az egész 26,6 kg-os kerékpárt fölcipelni a negyedik lift nélkül, vagy bárhova bevinni a lakásba, elég lesz csak az akkumulátort. De összességében az a tapasztalatom, és sok-sok kilométer megtétele után, hogy bármilyen környezetben is megyünk ezzel a kerékpárral, tud annyi élményt, tud annyi kényelmet, és tud annyi képességet felvonultatni, ami megérheti, hogy kifizessünk érte azért $500 000 forintot, mint ahogy látszik, így gázkarral is elszórakoztatunk, és ilyenkor még tekernünk se kell, csak élvezni, hogy terepen megyünk, és mélyedésekbe bele tudunk így ugratni, majd onnan kijönni, mert minden adott ahhoz, hogy ez jó legyen. Egyedül mondom, a váltás és a nyerek kényelme nem az igazi, plusz az IPX4 védettség is. Határszab vannak, hogy milyen környezetben használjuk, mert ameddig eső után megyünk mondjuk valahol jó, mert ameddig szárazon megyünk, addig szuper, de amikor már esetleg nagy viharba keveredünk, akkor érdemes erre szalálni. Na és akkor jöjjön még egy jó rész, egy utolsó csapatás. Ezért én baromira élveztem ezt a biciklit, és hosszú időn az első olyan kerékpár, amit úgy döntöttem, hogy megtartok, mert ezzel tényleg lehet edzeni, lehet élményeket szerezni, lehet csapatni, és ez bizony megállja a helyét. Emelkedőn, lejtőn, síkúton, aszfalton, földúton, mindenhol. Azért komoly, viszont alattam nem megy el 45 km/h, hanem inkább ilyen 40-42 volt a maximum, amit le is mértem mind GPS-szel, mind pedig ilyen út szélén lévő tábláknak a kijelzésével, és pontosan mér a képernyő, tehát tényleg annyival megyünk, mint amennyit mutat, és tessék, nyomok egy ilyet, és nézzük, 40, hát igen, itt már elfogy, de nem baj, mert hogy a kis sebességről is szeretnénk fölgyorsítani, akkor is ez a nyomatékszenzor az annyira finoman dolgozik, hogy ritkán tapasztalni ilyet. Na lássuk tényleg, hogy mennyibe kerül, mik az előnyei, mik a hátrányai, és mégis kitnek ajánlható. A Duoc weboldaláról rendelve 503 000 forintba kerül jelenleg az E29, de megtaláltok egy kis kuponkódot is a leírásban, amiben valamennyivel még ennél is kedvezőbb áron szerezhető be, méghozzá vám és egyéb költségek nélkül. Lássuk a pozitívumokat. Az első-hátsó lengéscsillapítás bár nem tökéletes, nagy segítséget nyújt. A hidraulikus fékrendszer fékhatása és adagolhatósága szinte tökéletes. A váltó bár azért az alsó polcról érkezik, legalább nem 7 vagy 8 fokozatú, hanem 14, emellett pedig azért a hatótávés megfelelő, de azért nyilván nem elegendő egy teljes Balaton körnek a töltés nélküli körbebiciklizéshez. Na most ettől függetlenül viszont vannak hátrányai is, például a nehézsége, 26 kg, szóval azért azzal számolni kell. A nyereg sem a legkényelmesebb, és hát nyilván a hátsó lengéscsillapítás is keményebb a kelleténél, plusz az akkumulátor szintjének a visszajelzése is hagy némi kívánnivalót maga után. Én összegyűjtöttem a különböző fórumokról, hogy milyen problémákkal szembesültek a userek. Ezek közé tartozik az első lámpa fém tartójának a letörése, ez már előfordult. A standard az többször kilazult, szóval erre is figyelni kell. A Shimano jobboldali váltókar esetleg beragadt vagy beakadt a burkolatba. Az első teleszkópnál rozsdapöttyök jelenhetnek meg 3-4 hónap után, és összességében az elektronikát is azért át kell nézni, és jól össze kell szerelni, mert nem mindenhol jó a rögzítés. Én egyébként a zuglói kerékpár szervizzel vizsgáltattam át a kerékpárt, és ők rakták nekem össze szépen, ők állítottak be mindent, bátran ajánlom őket bárkinek. Nyilván tehát vannak kompromisszumok, vannak típushibák, vannak tapasztalati hibák, de vannak előnyök is, amik szerintem egész magas szintre emelik ezt a Duoc E29-et, és a Turoltól kezdve a Kukirinen át azért rengeteg olyan gyártó van, az Engvin át, akikkel azért érdemes kalkulálni, de összességében szerintem a Duoc E29 azt nyújtja, amit ennyi pénzért elvárhatnánk, jó kezelhetőséget, korrekt hatótávot, robusztus kialakítást és jó terepképességeket. Na mit gondoltok, mit várnátok el ennyi pénzért még egy kerékpártól, vagy ti milyen kerékpárt használtok? Írjatok meg kommentben, én pedig köszönöm szépen a figyelmet, legyetek jók, kövessetek a különböző közösségi oldalakon, és kérlek szépen az algoritmus miatt nyomjatok egy lájkot is, plusz kommenteljetek. Szép napot, sziasztok!